Ne, hát Pista bácsi, az előbb emlegette Vejnemőinen. De ez hogy jutott az eszébe? Hát mert tanultam valamikor, és az megragad a kompjúter. És mit tud Vejnemőinenre? Hát annyit, hogy valami zeneszerző volt, és költött egy olyan nótát a gyerekeknek, hogy... Amit az előbb tetszett énekelni a száraz tónak nedves partján? Igen, hogy a gyerekek nem, mert azok is tudták, hogy azon nevetni kell, mert nem igaz. Vejnemőinen nevéhez fűződik ez az egész. Na de ő vízből csinálta ezt, nem akarattal akart átverni. De hát én ideig úgy tudtam, de az a hülyeség, amit akkor kitalál, az a mai világra igaz. A mai világra igaz, a gyerek se hiszi el, meg bemagyarázzák azt, hogy majd így lesz, meg úgy lesz, meg amúgy lesz, az a jó. Pista bácsi, de hát ideig úgy tudtuk, hogy Vejnemőinen ilyen finn legendahős. Táltos volt, varázsró, részt vett a világ teremtésében. Az egy zeneszerző volt. Zeneköltő is volt, jó hangú ember volt, és azt is tudni, hogy az édesanyja 700 évig hordta a szíve alatt, majd mikor világra jött, ősz, öreg aggastyán, szakállas ember volt, aztán az öléből a tengerbe pottyantott, ott még 8 évig kellett élni, és utána indult egy dalversenyen, Pista bácsi. Innen ered a száraz tónak nedves partján döglött béka kuruttyor? Mert akkor elhiszem. Azt nem tudom. Ja, nem az tudja. Biztos, hogy 10 évig szopott, hát akkor csak zöbbelsze lehetett mind nekünk. Köszönjük, Pista bácsi, most már mindent tudunk Vejnemőinenről. Hát ennyi pont elég volt. Mert tulajdonképpen akkor több az esze. Azt igen, mondják, igen, máma, igen. Szexológusok, azt mondják, mindent elmagyaráztak a népnek, most már elmosalt meg egy nagy... Aha. Él még ez a Vejnemőinen? Hát az már hónap kurvanyába élne, hát az már... Jó, akkor hagyjuk, Pista bácsi. Hát már gyerekkoromban hallom, akkor ott, de még akkor is már öreg. Hagyjuk inkább, mert már kezd eldurvulni az egész. De nem. Vissza, történelmi visszatekintés így a messzi távolban. Az volt a lényeg, hogy na mindegy, már felejtett bele. Jó van, hagyjuk abba inkább. Nekünk ennyi elég volt Vejnemőinenről, mindent tudunk magától. Köszönjük szépen.